Hát én fogom egy kicsit a témát spirituális szempontból boncolgatni, hogy mi az élet célja, és innen-onnan megnézni a dolgokat. De én röviden indulónak elmondanám, hogy az én életemnek mi a célja. Az én életemnek az a célja, hogy én a világot sajátomnak érezzem. És ugye az egy felismerés, hogyha az ember spirituális lesz, akkor sok mindenre rájön, ha magába fordul, és rájön arra, hogy egy kétségbe esett rossz helyzet van ezen a földön, ezen a világon. És olyankor a lényeg az, hogy az ember eléri azt az állapotot, amikor azt mondja, hogy nem egy rossz világ van, hanem ez az én világom. És ilyen. És az az enyém. És hogy ezt mi meg tudjuk valósítani, az egy cél kellene legyen az életünkben. Persze ez egy elég magas rendű cél, mert nem egy olyan egyszerű dolog. De ugyanúgy, ahogy te úgy érzed, hogy a család ez az enyém. Nekem ez a közönség, aki itt ül, az enyém. És nincs olyan, hogy ti vagytok. És ezt én egész őszintén és komolyan mondom. És ez mind attól függ, hogy az ember hol tud élni. Itt, vagy itt. És mindaddig, ameddig az értelmünkben élünk, addig mindig csak kívülről keressük a dolgokat. Amikor szívünkből élünk, akkor valamivé válunk. És az a valami, amivé válunk, az a világ. Persze lépésenként. Hiába szidod ezt az országot, mert van benne szidnivaló, ez nem is vitás. De ez a te országod. Ahogy a te családod, abban is van szidnivaló. De az a tied. És ha valami a tied, akkor az benned van, és nem rajtad kívül. És ha valamit magadba tudsz ölelni, ami beléd kerül, azt meg tudod változtatni. Amit nem, azt sohasem tudod megváltoztatni. Azt mindig csak kritizálni tudod. És tulajdonképpen ez nekünk a legfőbb problémánk az életünkben, hogy mi nem jövünk rá arra, hogy mi valaminek a része vagyunk, amit mi elítélünk, szidunk, gyűlölünk, kritizálunk, de az a miénk. És ebből a kettősségből aztán szenvedés van. Tehát mi meg kellene tanuljunk a szívben élni, a szívvel élni, és a szívvel megölelni azt, aminek mi a része vagyunk. Hát ezt mondtam el én bevezetőnek, de az életnek a célja az egy érdekes dolog. Mert ha meggondolod az élet, mi az élet? Az élet valami varázslatos, csodálatos dolog, ami ezen a bolygón van, amit mi még más bolygón nem ismerünk. És nem tudjuk, hogy még valahol van a világegyetemben. És ez az élet valahonnan jött. És valamiért jött. És ez a valami, amiből jött és amiért jött, ez tulajdonképpen megmondja az életnek a célját is.
Annyit tudunk, hogy sok milliárd évvel ezelőtt nem volt élet a bolygón, és ma itt vagyunk. Nem csak az élet, hanem a tudatos lény. Tehát az életnek az a terméke, aki rá tud nézni és vissza tud magára tekinteni. Az a tudat. És ha úgy veszed, akkor ez az élet a semmiből jött. De semmiből semmi lesz. Tehát nem jöhetett a semmiből, hanem abból jött, amit magban hordozott az a valami, ahol kinőtt ő. A kőzetben. És a kőzetben benne volt potenciálisan a maga arra, hogy élővé váljon. Hogy az ásvány, a szervetlen anyag szerves anyaggá válik. És hordozta magában a lehetőségét annak, hogy létrehozta az életet. Ezt a tudomány evolúciónak nevezi. A tudomány nem ad arra magyarázatot, hogy honnan jött ez. Csak hogy van az evolúció. Tudomány arra sem ad választ, hogy miért teremtődött ez a világegyetem. Hát lett. A végtelen semmiben két szikra megjelent, csak úgy megjelent, összeütközött, és lett belőle egy ősi robbanás. Ez az egyik fő elmélete a tudománynak, amelynek egy olyan mérete volt, hogy úgy gondold el, hogy a mi emberi 5 perc időnk alatt, ezt a tudósok mondják, ez nem az én, vagy nem spirituális gondolat, 5 perc alatt készen volt az univerzum. A fénygolyókkal, a mindennel helyén állt az egész. 5 perc. A semmiből, csak úgy. És ugyanebből a semmiből aztán ezen a kis bolygón kinyílt valami. És megjelent élő, magától mozgó, az anyag pedig elkezdett növekedni, önmagát szaporítani, és ezt mi életnek nevezzük. És megjelent ez a valami a semmiből, a kőzetnek a potenciális erejéből, abból a valamiből, amiből az egész teremtés jött, ami csak úgy jött. Van, aki véletlennek nevezi azt a sok összefüggést, ami miatt egyáltalán az élet létezni tud. De ha ez valójában véletlen, akkor érdemes a véletlenhez imádkozni, hogy véletlenül nekem is jó menjen, meg véletlenül az én tudatom is mindig jó helyen és jól találjon. De tény az, hogy a háttérből valami erő ezt irányítja, mert másként miért és hogy. És akkor jött a növényvilág, aztán jött az állatvilág, és az állatvilágban aztán jött egy nagyobb fej, egy kilós kocsonya, egy agy, aminek 92%-a víz. Azt gondolod el, hogy csodája legyen az életnek, meg az egész lényednek. Úgyhogy ha azt mondják, hogy vízes fejű vagy, ne sértődj meg. Mert ez az igazság. És ezt mi evolúciónak nevezzük. És jött az az állat, aki rájött arra, hogy ő tud gondolkodni. Tudja mutatni, hogy kedves, közben egyebet fog csinálni. És már akkor, amikor az emberi értelem
Csiráiban volt, akkor megjelent vele együtt a ravasság, a gonoszság, és azt mi természetes módon ma is hordozunk magunkban. És hogy ezt mikor küzdjük le, vagy hogy, az egy más kérdés. De tény az, hogy az evolúcióval, ugye az a tudat, aki elindult az egy sejtűből, nevezzük tudati lénynek, léleknek, vagy ahogy akarod, az végig követte ezt a fejlődést. És aki ezt legcsodálatosabban leírja, úgy hívják őt, hogy Sri Aurobindo, egy jogi filozófus, ő azt mondja, hogy a Isten önmagából megteremtette ezt a világot. És önmagát feldarabolva megteremtette a lényeit, és azt kőzetekbe kirakta. Ugye mi tudjuk az atomban milyen erő van. Csak az atomocskában. És hogy az egész univerzumban milyen erő van, és működik, és annak mi a részei vagyunk. És ezt mi szeretjük elfelejteni, amikor az egocentrikus céljainkat követjük. De tény az, hogy ő azt mondja, hogy Isten aztán a kőzetben alszik. Miután megteremti, lesüllyed a legmélyebb tudatlanságba, és ott Isten alszik. Aztán Isten a virágban álmodik, aztán Isten az állatban fölébred, és Isten az emberben tudja, hogy ébren van. És ez a tudat, amelyet mi kaptunk, és amelyet hordozunk, ez tulajdonképpen az evolúciónak a terméke, ha anyagilag nézzük a dolgot. Ha pedig spirituálisan nézzük a dolgot, akkor ez a tudat nem más, mint annak a megjelenése, amiből kiindult a teremtés. Egy egész alacsony fokon, de annak a megjelenése. És ha is spirituálisan nézed a dolgot, akkor tulajdonképpen nekünk emberi lényeknek a tudatunk fejlesztése, ápolása, tágítása kellene legyen a célunk. Mert akárhogy vesszük a dolgot, és szuper büszkék vagyunk mi magunkra, emberek, mi nem vagyunk egy tökéletes termék. Mi egy tökéletlen termék vagyunk, mi egy közti termék vagyunk, és az evolúció azért, mert mi most megfigyeljük az evolúciót onnan idáig, az nem szűnt meg. És az evolúció tovább megy. És annak tovább kell menni. Mert az evolúció és a természet csak a tökéletest hozza létre, és a tökéletesre törekszik. Tehát bennünk tovább kell kibontakozzon ez, amihez megkaptuk a felfogókészüléket, és a tudatunk tökéletesedni kell, nekünk nőni kell ebben. Tehát a szellemi növekedés tulajdonképpen kellene legyen nekünk, a célunk, hogyha evolúciós szempontból, vagy spirituális szempontból nézzük. Az ember sajnos az értelmével elment egy másik irányba. Nem a tudatát fejleszti, hanem az értelemmel megjelent kis. Az értelem létrehoz egy saját személyiséget. És ez a saját személyiség, az egónk, tulajdonképpen elválik attól a lénytől, aki az élet erejét benne hordozza. Vagyis aki nekem életet ad, és erőt ad az élethez, én azzal visszaélek. Mert én neki hátat fordítok, sőt, megtagadom, és azt mondom, olyan nincs,
Lélek, hülyeség. Hát felboncoltam az embert, és nincs benne semmi. Így lettem én is materialista, amikor orvostan hallgató voltam. De hát lélek nincs. Isten? Hát ez egy vicc. Ez az egész csak kitalálás. És tulajdonképpen mi megtagadjuk önmagunkat. És valójában, ha meggondolod, csak maga a lélek, vagyis az isteni rész lehet olyan hatalmas, aki képes önmagát higgadtan megtagadni. És nem háborodik fel. Te magadat nem tudod megtagadni, mert az egód elkezd fájni, és fölháborodsz, még akkor is, ha mások sértegetik. Istent lehet szidni, akár meddig. Neki ez nem téma, nem probléma. De ez a mi kis személyiségünk, az egónk, amely az értelem funkciójából születik, ez elválik. És nem követi többé a sugallatot, nem követi többé az evolúció folyamatát, hanem ő elmegy egy mellékvágányra. És ez a mellékvágány az egocentrizmus, az önzés világa. És mi úgy képzeljük, hogy nekünk ez teljesen természetes és normális, hogy mi önzőek kell legyünk, és magunkkal kell törődjünk legelső sorban, mert másképpen nem tudunk megélni. Ilyen helyzetet hoztunk létre. De mi nem gondoljuk azt, hogy bennünk egy hatalmasabb lény van és erő van, amely attól függetlenül, hogy én törődöm vagy nem törődöm a dolgaimmal, a folyamatot létrehozza. És az ember elég buta ahhoz, hogy ne vegye észre a következő dolgot. Mi emberek képtelenek vagyunk szabad akaratunkból az életünk történéseit meghatározni. Ha nem vettétek volna még észre. A dolgok jönnek, és hopp, van. És ami van, arra reagálok. És ez a reakció pozitív vagy negatív. De ennél többől nem áll az kis személyiségnek az élete. Hanem azt a folyamatot, ami lepörög neked a születéstől halálig, vagyis az örök életnek ebben a kinyilvánult rövid szakaszában, a lénytől, ő meghatározza, hogy mi fog vele történni. Neked nem marad más hátra ebben az életben, mint azokra úgy reagálni, hogy megtanulj, ha okos vagy, boldog lenni. Egyébként mi szeretünk szenvedni. Mert mi a megtörténtet nem akarjuk lenyelni, elfogadni. De a múltat nem tudod megváltoztatni. És még egyetlen egy ember sem tudta megváltoztatni, kivéve azokat, akiket úgy hívnak, hogy történészek. Nekik az könnyen megy. De egyébként Isten sem akarja megváltoztatni a múltat. És nem lehet azt megváltoztatni. És ha meggondolod, és ha leülsz magadba, és én nevezem azt egy kicsit bölcsesség meditációnak, ülj le napi 10 percre, és gondold végig csak azt, hogy mi értelme, és milyen eredményeket hozott ki belőled a bosszúság. A megtörtént dolgok fölötti bosszankodás, amelyeket nem tudsz magadból kiégetni sokszor évekig, vagy akár évtizedekig. Hát okos ez? Nem okos. Tehát mi ezzel az önző személyiségünkkel tulajdonképpen elváltunk a nagy erőtől. Attól az erőtől, amit mi hordozunk. Amit mi tulajdonképpen ki kellene nyilvánítsunk. Mi egy eszköz vagyunk arra, hogy azt a nagy erőt megmutassuk a világnak.
És mi ennek nem nagyon jutunk tudatában. Mert mi egyebekkel foglalkozunk. Tehát mi tökéletlen lény vagyunk emiatt. Mivel egy tökéletlen értelmi lény vagyunk, ezért mi neki fogunk, mert belülről van egy sugallat, hogy hé, benne több van. Mi vágyunk a tökéletességre. Mindenbe. Mindenki. Még a bűnöző is a tökéletes bűntény tervezi, a tökéletest, ahogy te a tökéletes krumpli levest akarod megfőzni, érted? Ő a tökéletes. Ebben vagy abban, vagy bármiben. Az orvos, a gépész, a mindenki a tökéletes. Erre mi nekifogtunk, emberek, egy tökéletes környezetet magunknak létrehozni. És egy tökéletes környezetben pedig úgy képzeljük, hogy mi átalakítjuk a tökéletes természetet olyanná, ami szerintünk tökéletes. Vagyis a tökéletlen értelmem átalakítja a tökéletes természetet az ő tökéletlensége után. És ebből látjátok, hogy hova jutunk. Tehát mi egy értelmi korszakot élünk. Egy olyan korszakot élünk, amikor mi nem tiszteljük belső méltóságunkat. Saját magunkét. Egy olyan korszakot, amikor a kényelmen kívül nekünk ez az egész fejlődés csak hátrányokat hozott. Mert az utóbbi 50 évben az csodálatos, hogy a kütyük mit meg nem tesznek, hogy van GPS, hogy van automata kapcsoló az autón, vagy központi zár, vagy mit tudom, milyen, akármilyen cuccok. Ha fotel felemel, érted, hogy nehogy a hasizmod megfeszüljön. Meg minden. Meg is masszíroz, miközben te a tévét élvezed, ami hülyítés, butit. Butit. Na most te azt gondolnád, hogy oké, ez a technikai fejlődés, ugye ez az én jelenlegi testemnek a korszakában 60, mennyi? 69 éve születtem, Uram Isten, mindjárt 70. 69 volt. Ebben az időszakban a világot szétromboltuk. Ti tudjátok, gondolom, legtöbben tudjátok, hogy hány óra van ezen a bolygón. És azt hiszük, hogy ez szuper. És mi követjük ezt, mert ez szuper. Hát én elmondom neked, hogy ez nem szuper. A rovarok 75%-át írtottuk ki a jelenlegi tudományos mérések szerint. Ez a 2014-es évi eredmény. Tehát annak már mindjárt 5 év. Amikor a rovarok elmúlnak, elmúlik az ember is. Azt mondta Einstein. És mások. Mi tönkretettük az egész bolygót. Bepiszkoltuk, befertőztük a tengereket, a föld alatti vizeket, a mindent. 60 méter mély kúton van öntözni a kertet. A víz, ami onnan feljön, annyira fertőzött nitrátokkal, vagyis műtrágyával, hogy nem szabad vele élőlény, tehát embert, vagy hal, vagy akármi nem úszhat benne. 60 méter mélyben. Ezeket mind elrendeztük. De legalább boldogabbak vagyunk. Nem. És ez a probléma. Ez egy nagy hazugság, hogy itt mindent az emberért teszünk? Nem. Mi nem az emberért teszünk. Mi sajnos nem. Legalább okosabbak lettünk, szuper, szinte mindenkinek főiskolája van, meg érettségi, meg mi. Na hát itt is tévedtél. Kutatások, és ezek legújabb kutatások szerint az ember az 1850-es értelmi képességhez képes le van butulva. Úgy gondold el, hogy az átlag ember
10 másodpercnél hosszabbat nem képes valamire koncentrálni. Ennyit csinált velünk a tévé, az internet, meg a komputer. Hát én csak magamról látom. Amíg nem volt ez a GPS, ez a nagy okos, addig én minden várost kívülről tudtam. Bementem egy városba, kitettem a térképet a kormányra, Párizst így mentem át, egy nap alatt megtanultam az egész várost. Már ma azt sem tudom Budapesten, hol vagyok. Hülyét csinált belőle. Mikor megszűnik az internet, ha a nap egyet sugároz, a napnak ezek a kitörései tudnak ilyet csinálni, és leállítana, akkor itt egy káosz van, gyerekek. Nem lesz mit enni. Hát a teherautó nem fog elindulni, mert nem jön az interneten a megrendelés. Nem hozza neked a kaját. Kiszolgáltattuk magunkat. Tehát az életnek a célja ez nem lehet. És ez nem egy hosszas ügy, hogy bebizonyítsuk. A világ vezetői, az nagy államok vezetői, mit gondolsz, mit mondanak, hogy mi az életünk célja, vagy az emberiség célja? Ha megkérdez az amerikait, hogy mi az élet, az emberiség célja, azt mondja, America first, Amerika legelőször. Megkérded a Moszkvát, azt mondja, Oroszország van a legelső helyen, ez a cél. Kína, Kína a vezető a világon. Magyarország, Magyarország jó helyzetben van a világon. Ezzel végeztünk. De mi az emberiség? Mit akarunk mi tulajdonképpen? Mit akarunk mi ezzel a fogyasztói világgal, az állandó 3%-os fejlődést, amit követni akarunk, gazdasági fejlődéssel elérni? Tudjátok, hogy mit? Képzeld el, hogy a német kormánynak a honlapján olvastam a következőt. A német kormánynak a honlapján rajta van, ez már évek óta. Ahhoz, hogy a 3%-os fejlődést tartani tudjuk, a következő 30 évre 2,5 föld bolygóra volna szükség. De csak egy van. Ennek vége van. És a legérdekesebb az, hogy ezt mindenki tudja. És az emberi buta korlátozottság, most ne a vezetőket szedjük, mi magunk ugyanezt csináljuk, a mi buta korlátozottságunkban folytatjuk. Mi nagyon jó fogyasztók vagyunk. Hány pár cipőd van otthon? Hányat fogsz karácsonyra megvenni? Milyen cuccot viszel haza, amit már ki kéne selejtezni az egész házból, már be se félsz lassan a lakásodban. Mikor lomtalanítás van, nézd meg, mi kerül az utcára. És a legszörnyűbb, én Csömörön lakom. Hallottam az emberektől, hogy van bánya a falu mellett. Hát mondom, szuper, úgy látszik, hogy homok, ne, ott csupa homokos vidék van, hát homokbányák vannak, nagyszerű. Aztán kiderült, hogy hát az a bánya, amit bányának neveznek, tudjátok mi? Ásnak hatalmas nagy 3 emeletnyi ház lyukakat, és oda tömik be a szemetet, és aztán vissza a földet. Ez a bánya. Úristen! Az élet célja. Egyszer itt stop. Nem tudjuk, mi az élet célja. Az élet célja valahol a spiritualitás. Mert az egyszerűség, őszintesség, tisztaság nélkül ez a világ nem fog megváltozni. És a legérdekesebb az, hogy nélküled nem fog megváltozni. Az egyén nélkül nem fog soha megváltozni. Oké. Tehát a világ nem tudja, hogy hova utazik, és mi utazunk vele együtt a semmibe. Mert az eszközöknek a tökéletesítése az egyetlen cél jelenleg az embereknek.
minél tökéletesebb legyen a telefonod, minél tökéletesebb legyen az autó, minél tökéletesebb legyen az ilyen, olyan, amolyan kütyű cucc, és minden eszköz, amit az ember használ. És mindenféle gondolatunk és irányunk erre megy ki már legalább 100 éve, hogy tökéletesítsük az eszközöket. De az eszközök tökéletesítése mellett az ember semmit nem tökéletesedett. Nulla. Nulla. Mi nem vagyunk jobbak, mint Krisztus előtt, vagy Krisztus idejében, vagy középkorban, vagy bármikor az emberek voltak. Szomorú, de így van. Mi nem tudunk kedvesebbek lenni, mi nem tudunk jobban szeretni, mi nem tudunk nemet mondani magunknak. Ugyanúgy, ahogy a középkori vagy az ókori fél állatot, mert az fél állatnak nevezett, mi ugyanezt tesszük, csak tökéletes eszközökkel felszerelve. Akkoriban kardot vertek a kovácsok, hogy egymást gyilkoljuk, ma modernebb eszközök vannak. És az emberiség munkának 80%-át költjük fegyverkezésre. És azt hiszed, minden rendben van. Hát nincs. Pedig mi mindnyájan érezünk dolgokat, hogy mi az életnek a célja. Mi mindnyájan tudjuk, mert ez egy automatizmus. Mindent azért teszünk, hogy legyek boldog. Tehát a cél az életbe a boldogság. Keressük meg a boldogságot. Hát Jánossal nem megy. Cseréljük le. Júlcsa hülye. Mari sokkal okosabb. Jobb. Jobban is főz. Cseréljük le. Keressük, hogy kivel, hol lehet boldog lenni. Mi nem jövünk rá arra, hogy a boldogság nem található meg. Sem a munkahelyen, sem a kedvesben, sem a családban, sem a szeretettekben, és senkiben sem. És mi áltatjuk magunkat, hogy igenis lehet. És ezért mi mindig egy déli bábot követünk. És a mi célunk egy déli báb. És futunk utána, és megfogjuk, és nincs amit. És megint csalódunk. És ismét csalódunk. Mert a boldogság nem látszik sehol, hiába nézek körbe. Mert bennem van. És hordozom, és futok mind a mérgezett egér körbe-körbe, hogy jutnék ki a végtelen labirintusból végre a fényhez és a csodához, de nincs. Mert körbefutkosott bennem a boldogság, csak be van zárva. És ezért nem nagyon tudjuk ezt követni. És még ha valaki nekünk meg is mondja, és tudomásul is vesszük, nem hiszük el. Mi úgy gondoljuk, hogy mi azért mások vagyunk. A mi helyzetünk más. Ez egy speciális helyzet. Nekem a boldogság mégiscsak ott van. Vagy az új lakásban, amire kölcsönt vettem föl. Vagy az autó, vagy a gyerek, vagy így tovább. Gyerek. Sokan az élet értelmét és főleg célját a gyermekeiben látja. Gyermekeket szüljünk, gyermekeket, felneveljük őket, megvédjük őket, megadunk nekik mindent, és akkor beteljesültek leszünk. Aha. Olyan. Nem fog működni, és csalódunk. És ismét csak az önzésünk miatt, meg az őszinteség hiányunk miatt csalódunk. Nem a gyermekek miatt csalódunk. Itt is megint velünk van a baj.
Mert mi nem tudjuk megnevelni a gyermeket olyanra, amilyenre akarjuk. Mert mi sohasem azt mutatjuk és azt éljük, mint amire neveljük. És a hülye gyerek olyan lesz, mint én. Ahelyett, hogy olyan lenne, amilyennek én mondom, hogy lenni kell. És akkor megvan a probléma. Azon kívül megvan a nagy probléma. Minden anyának hatalmas nagy problémája van. Mivel a testéből jön ki az az áldott kis jószág, az isteni lény azt képzeli, hogy az az övé. És itt mellé fogott. Az majd megmutassa, hogy nem az övé. És az borzasztó nagy fájdalommal jár. Tehát mi nem tudjuk egyáltalában, mert miért az enyém? Mert mindig birtokolni akarok. Mert ez az önzés része, az egocentrizmusom része. Mert felnevelem a gyermekét, és utána is a nyakán ülnék, és nyomnám lefele, hogy azt tegye, amit én akarok. Mert én jobban tudom, hogy mitől ő boldog. Akkor is, ha a gyerekecske már 30 éves, én tudom, hogy ő mitől lenne boldog. Csak nem hallgat rá. És akkor ettől tönkre vagyok menve. Aztán a másik nagy bajunk, pont a birtoklásunk miatt, az a gyerek ide született. Jött. Az élet hozta. Nem te tervezted ki sem a formáját, sem a nemét, semmit sem. Jött. És akkor félted, mert a tied. És nem tudod félelem nélkül szolgálni azt a lényt. És a félelemmel bekötöd magadot. És bilincsbe néz, és a szíved mindig csak vérzik. Tehát életcélnak ez megint csak nem tökéletesen jól megy. Aztán az életnek a céljának érezzük a szeretetet. Az már döfi, az jó. Ezért igyekszünk arra, hogy mindenki szeressen minket. Mert ugye az a legjobb, ha minket szeretnek. Akkor neki fogunk, és mi szeretjük az embereket, és mindenkit, a gyereket, a páromat, a barátokat, a mindenkit, még az idegeneket is, mert én aztán igazán jó vagyok, szeretek mindenkit, mert kellene, hogy szeressenek. És ez nem fog megint működni. És sohasem működik. Mert te azért szeretsz, hogy szeressenek. És a szeretet az nem egy cselekvés. A szeretet egy állapot. És egy dolgot hagytál ki, egyetlen egyet, saját magadod. Nem tanultad meg szeretni magadod, akkor hogy várod el, hogy mások szeressenek téged? Ha nem tanultad meg magadat szeretni, hogy jöjjön benned létre az energia és az állapot, ami csak szeretet? Az át kell járjon téged ahhoz, hogy sugározd. A szeretet nem simogatás. Nem. A szeretet odaadás. A szeretethez nem kell, vagy a szeretetért semmi dolgot tenni, csak azt az állapotot magunkban létrehozni. Utána nem kell szeres senkit. Mindenki fog téged szeretni, mert te a szeretet vagy. Tehát mi mindenhol, ha nem figyelted meg, magunkat hagyjuk figyelmen kívül. És ez a mi problémánk. És ezért nem ismerjük az életnek a célját. És miért nem ismerjük az életnek a célját? Azért nem ismerjük, mert mi mindig csak kifele nézünk.
Mi mindig csak kint keresünk, és kifelé élünk. És addig éltünk kifele, hogy teljesen tudatlanokká váltunk. Mi már csak a külső tudásban hiszünk. Mi elfelejtettük, hogy bennünk van valami, egy bölcsesség. És ahhoz kellene mi magunkkal foglalkozni. Mi magunkkal nem vagyunk jóba. Mi mindenkivel jóba akarunk lenni, de mi magunkkal nem vagyunk jóba. Te nem vagy egy jó barátja saját magadnak. Hogy megérezd, hogy mi neked a jó. Hogy érezd, hogy neked ezt kell döntened, nem a tudás a vezér. Nézd meg, a tudás hova vezetett minket az utolsó 100 év alatt, vagy csak 20-30-40 év alatt is. A stresszbe, a kiszolgáltatottságba, a rabságba, mert ha nem vennéd észre, te rabja vagy egy fogyasztói rendszernek. De ha kiállsz a sorból, illetve ha beállsz, befele fordulsz, akkor nagyon gyorsan kiállsz. Mert ami bent van, az a kincs. Olyat gyártani senki sem tud. Nincs olyan marketing vállalat, aki olyat tudna neked mutatni, amilyen te vagy. És az egy csoda, ami te vagy, a belső megérzéseddel, a bölcsességeddel, a szíveddel, a belső szellemi részeddel. És ezt mi valahogy elhagytuk. Tehát mi az életnek a célját és értelmét mi magunkban hordozzuk. Mi magunk vagyunk azok, és az közelébb van hozzánk, mint az órunk hegye. Nekünk nem máshol kell keresni beteljesülést, örömet, boldogságot, megelégedést, hanem elő kell venni a belső zsebből. Mert készen van. Hidd el nekem, hogy készen. Legalábbis én erre rájöttem, hogy ez így van. De mi nem ezt teszünk, mi kifele nézünk, és akkor nem ment a dolog, és akkor az életünk bizonyos szakaszán a romhalmazokon ülünk, és zokogunk, és sírunk, és mutatunk a hibásokra. És mindig valaki a hibás. Mindig valaki más a hibás. És mindig valaki mással kell keressük, hogy miért történik a hiba, és hibáztassuk. De amikor aztán megomlik a dolog, akkor az ember az életében mit csinál? Az ember nem vonja le a tanulságot. És nem fogadja el azt, hogy neki az nem az ő tésztája. Hanem újra megszerzi ugyanazt, és újra végig szenvedi ugyanaz. Miért? Mert mi úgy képzeljük, hogy mi mindjárt egyformán kell éljünk. Jánoséknak már 3 gyermekük van, nekem nem lett gyermekem. És akkor ez mekkora probléma? De ha az én belső lényem nem akar gyermeket, akkor te ott mászhatsz a falra. Neked egyszer el kell fogadnod a helyzetedet, azzal meg kell békülnöd, azt kell szeretned, és aztán majd a belső lényed dönt, hogy lesz a gyermeked, vagy nem lesz gyermeked. Ugyanez vonatkozik a kedvesre. Jaj, Gunagria, olyan bajba vagyok, már 25 éves vagyok, és nekem nincsen társam. És ez így nem élet. És mondom, mi nem élet, te szomorú vagy? Nem, én úgy amúgy jó megvolnék, de nincs. És már van a másiknak, a barátnőnek, meg mindenki, de nekem nincs.
Hát mondom, és akkor most mi a baj? Hát kéne, mondd meg, mit csináljak? Hát mondom, ülj le a fenekedre, légy boldog, hogy egyedül vagy, hogy nem kell valaki után alkalmazkodj, keresd benne a pozitívot, légy érte hálás, és meg fogod látni, senki se piszkál, hogy most mi néztél tovább tévét, miért nem ezt csinálod, miért eszeled a körmödöt, meg ez, meg az, meg amaz. És akkor te most így egyedül nagyon jól meg vagy, te boldog kéne légy. Há, lehet, hogy igazad van. Akkor ugye erőszakból aztán csak odaáll, és valakivel leáll. És az a valaki abszolút nem passzol hozzá, és akkor megvan a cirkusz, elég hamar bekövetkezik, és akkor újat kell keresni, mert az volt a hibás. Hát nem az volt a hibás, hanem a te vezetőd, aki benned él, és a főnök, az a hibás. És ő tudja, hogy te miért nem akarsz, és miért nem kell neked most, és lehet, hogy csak 10 év múlva, vagy 5 év múlva, vagy bármi. Az életben bármivel így van. De mi azt lesük, hogy a másikoknak úgy van, akkor nekem is úgy kell legyen. Mi egy csorda vagyunk, érted? Birkák. Egyformán kell menjünk. Hát ha nem állsz ki a csordából, soha a büdös életben nem éred el a célodat. És meg sem tudod, mi a célod. Mert csak a nyájat követed. És a birka csordával mész. Te fogadd el magad, amilyen vagy, és ne akar más lenni. Nagyon is akar más lenni, de csak akkor, ha elfogadtad azt, amilyen vagy. Nem baj, ha gonosz vagy. Nem baj, ha rossz vagy. Nem baj, ha féltékeny vagy. Semmi se baj. Csak fogadd el magad. És ha elfogadtad magad, kezd azzal együtt szeretni magad, amilyen vagy. És a változást bíz másra. És az így fog történni. Mert az életben minden így történik. Nem bízunk mi abba, hogy mi több vagyunk, mint egy egyszerű, egy kilós agykocsonya. De mi sokkal több vagyunk annál. Mi csodás lények vagyunk. Aztán, ha kitűzünk egy célt az életben, mert akkor megvan a cél, akkor szuper, és nekiállunk a célnak. És akkor tudod, hogy milyen ez a világ. A vágyak, kísértései rögtön szembe állnak veled. Napokon belül, hanem órákon belül. És megmutatnak mindig új alternatívát, ami kecsegtetőbb, ami izgalmasabb, ami érdekesebb. Hát akkor próbáljuk azt ki. És amikor eltelik egy pár hónap, vagy egy pár évet elvesztegettünk, akkor nem is emlékezünk, hogy mi volt a célunk. Sokszor hónapok alatt nem tudod, hogy igazából mit akarsz, és mit akart. Ezért mi nem jól kezeljük a helyzetet. És miért? Mert mi mindent csak értelemből teszünk. Az értelem hitvány, gyenge, és arra, hogy az életedet vezesse, aljas. Hidd el nekem. Benned ott van a nagy erő, az erkölcs, az akaraterő, a csodálatos lény, a szívedből minden erőt kihozhatsz. Nincs olyan, amit a Földön le ne lehetne győzni egy embernek, ha nem innen él. De ha csak itt a felületen néz, akkor mindig elbuktatnak téged a kísértések, elbuktatnak a vágyak, és azok aztán tömegével jönnek, és folytik, és folyik, és egyik csalódásból mész a másikba, és a harmadikban. És akkor mi úgy gondoljuk, hogy hát tulajdonképpen mi azért szuper jó emberek vagyunk, mert mi csak jó dolgokkal értünk egyet. És mi mindig a jó dolgokkal egyet értünk,
azt meg lájkoljuk, meg osztjuk, meg mindenfélét teszünk velük, amit szokás, mert mi jók vagyunk. És ez valamiben tett téged jobbá? Segített az életbe valamit? Soha, soha semmit. És nem is fog. Mert az teljesen más dolog valamivel egyetérteni, és egy teljesen más kategória azért valamit tenni. És hogy azért valamit tegyél, ott kezdődik a probléma. Mert ki akar megváltozni? Megosztani, igen. De megváltozni, az nincs benne a pakliba. Tudod, megváltozni kényelmetlen. Én azt mondom neked. Én az életemben mindent megváltoztattam. Mindent. Olyat is, amire azt mondod, hogy őrült vagyok. Nem vagyok normális. Én elfogadom. De én megváltoztattam. Én minden erőt magamban legyőztem. Mindent. Olyat is, amit azt mondtam, a büdös életbe lehetetlen. És mindenen túl tudsz menni. És mindent meg tudsz változtatni. De változás nélkül nem jutsz el sehova. Mi összetévesztjük itt az egész rendszert az életben. Az életnek van egy rendszere. Lenni, tenni és birtokolni. Ez a sorrend. Ha valaki valamilyen, és azt szerint cselekszik, akkor valamit birtokol. Legyen az 10 villa a Balatonnál, vagy legyen az egy börtöncella. Annak megfelelően, amilyen és ahogy tesz, azt birtokolja. Ez egy törvény és szabály. Tehát nekünk ahhoz, hogy valamit mi elérjünk, nem azzal kellene kezdenünk, hogy én birtokoljak és álmodjak arról, hogy nekem ezt kell, meg azt akarom. Hanem azt kellene kezdjük, hogy milyen kell én ahhoz legyek. És milyen az az ember, aki ezt teszi. Szeretné spirituális dolgot? Meg világosulást? Akkor gondold el, az az ember milyen. És te nem azzal kell foglalkozz, Uram, mikor jön a megvilágosulás? És ha megosztom ezt, ha nem osztod meg, akkor átok fog a fejedre szállni, ha megosztod, akkor nagy szerencse ér, és megvilágosulsz. Kaptam én ilyen leveleket. Egyet sem osztottam meg, nem jött az átok se rám. Mi meg kell változnunk. Olyanná kell váljunk, amit mi el szeretnénk érni. Egy olyan emberi. Tehát egyszer meg kell változni. És hogyha most ezt vezet alapul, mert a birtoklás egy automatizmus. Aki úgy viselkedik, automatán börtönbüntetést fog kapni, mert azt kell birtokolja. A másik egy csodálatos villát fog birtokolni, mert ő úgy él, hogy azt fogja megkapni. Ez azt szerint van, hogy te mivé válsz. Ha te lélekké akarsz válni, akkor megvannak annak a lépcsői, hogy mit és hogy kell neked viselkedned. Ha te boldog akarsz lenni, annak is megvannak a szabályai. Mindennek megvan, hogy mivé kell válni. Tehát így elmondhatnánk mi azt, hogy az életnek a célja a változás. De mi nem akarunk változni, mert a kényelmi zónánk az megvan. Macsakul nehéz fölkelni, meg a fotelből fölállni, meg egy szórakoztató, akármi időtöltés helyett egy olyat tenni, ami abszolút nem esik jól, de azt elvégezni. És ebben a határozott
nyitottságba és határozott akaraterőbe ebbe kevesen hajlandók belemenni. De ezt megint meg lehet csinálni, de nem az értelemben. Ezt megint csak akkor tudjuk megtenni, ha nem az értelem és a személyiségünk a cél. Ha a személyiségünk a cél, akkor csak a kényelemnél maradunk. Mi mindig hiszünk valamiben. És mi remélünk, és hiszünk, és megvan a nagy hitünk, hogy jön ez a dolog, és engem megváltoztat, és persze úgy változtat meg, hogy megmaradjanak a vágyaim, és majd, ha megváltoztam, akkor milyen könnyen teljesítem a vágyaimat. Ezt tudod, ez az ős régi buta hitünk a Mikulásban, de én meg vagyok győződve, hogy ezerszer nagyobb valóság a Mikulás, mint hogy egy ilyen megtörténjen bárkivel. Nem fog soha megtörténni az, hogy te az maradj, aki vagy, és a természeted fölött uralkodj. Nem. Te soha nem válsz természet fölöttivé, csak akkor, ha legyőzted a saját természetedet. Egyébként az abszolút nem tud működni, és nem is fog soha működni. Ez egy szomorú hír, de ez így van. Mert ha azt gondoljuk, hogy valaki pénzért meg tudja változtatni a mi természetünket, és fizetünk, és aztán azt rendelünk tőle, amit akarunk, és átváltozik a helyzetünk, akkor csak egy dolog fog átváltozni, a pénzednek a helyzete. Nem ott lesz, ahol addig volt, hanem máshol lesz ahol. És ezt érdekes módon sok-sok ember, aki belső hittel rendelkezik, ebbe a csapdába esik bele. Hidd el nekem, hogy pénzért nem tudsz venni magasabb tudatot. Pénzért nem tudsz venni boldogságot, pénzért nem tudsz venni változtatást az életedben, és semmit, abszolút semmit, ami belső érték. Azt nem lehet pénzzel vásárolni. És semmi köze nincs a pénzhez, annak, amiről itt beszélget. És az élet céljának sincs sok köze a pénzhez. Bárha, mindjárt mi emberek keresők vagyunk. Nincs olyan ember, aki nem kereső. Mindenki kereső. Van, aki az anyagi javakat keresi, egész életén keresztül, és mindent az anyagi javakon keresztül, vagy más embereken keresztül akar elérni, és ez neki a szilárd hite és meggyőződése, hogy ez az egy értelme és célja van az életnek. Tehát ő egy külső kereső. Vannak emberek, akik belső keresők. És a belső kereső, ő egy belső érez magában valamit, és azt mondja, hogy én érzem, hogy az én érzékszerveimen túl, és ezen az anyagi világon túl van valami, amit én keresek. Egy belső világ. Ez a kettő között mindig konfliktus szokott lenni, aztán ha egy családba összekerül két ilyen extrém helyzetű, akkor megvan a hét baj, és a férj mondjuk az anyagi, vagy fordítva is lehet, én mind a kettőből ismerek, hol a férj, hol a feleség, azt mondja, te hülye vagy lelke. Te a fellegekbe élsz, itt ez egy anyagi világ, és nézd meg, ezzel kell foglalkozni, ez egy marhaság. Másik meg azt mondja, neked nincs abszolút érzéked a szép dolgokhoz, a belső valósághoz, tehát ez nem jó, amit te élsz. És akkor egyik így, a másik úgy. Mind a kettőnek megvan a hite, a szilárd hite. Egyiknek az anyagi világban a hite,
másiknak a belső világba hit. Mind a két embernek egyébként a hitével visszaélnek mindenhol. Azok, akik az anyagi világban hisznek, azokat a szélhámosok becsapják, leveszik tőlük a pénzt, mert hiába, hogy ő anyagiban hisz és számol és mindenfélét, de őt a nyereségi vágy annyira elvakítja, hogy nem veszi észre a szélhámost. És elveszik a pénzét, becsapják. A másik, aki a belső világban hisz, ő, mivel ő a valóságtól eltávolodott hitével él a belsőben, ő elhisz mindent. És őt becsapják ilyen-olyan szélhámosok, akik ilyen-olyan meséket mondanak neki, meg így, és én megvilágosodott vagyok, és hogyha kimész, ott van egy doboz, oda, ha beteszel valamit, aztán én rád fogok ma éjjel koncentrálni, tudod, és boldog leszel, és csak írd oda a nevedet, és akkor meg van oldva jövő hétre is az egész családnak a boldogsága, a jövője, és így tovább, és akkor ez így folyik. Tehát mind a kettővel ki lehet tolni, mert mind a kettő rosszul él. Nem lehet élni csak külsőre, de nem lehet élni csak belsőre se. Aki csak külsőre él, az megtagadja a szellemet, megtagadja magában a lelket, és az durván visszaüt. Végzetesen büntet, a lélek az durvábbul büntet, mint amit az ördögről mondanak. A lélek az nagyon durva, amikor valaki visszaél vele, és nem veszi figyelembe. A másik megtagadja az anyagi világot. Az egész teremtésnek a lényegét megtagadja. Ez a világ azért van, hogy az anyag legyen. Az anyagnak egy kísérő jelensége az anyagiak, meg mindenféle dolog, és azt nem lehet egyszerűen felrúgni és semmibe venni. Nem lehet csak belsőért élni. Hallgass meg, aki máma Isten keresés kedvéért és Isten kedvéért feladja a családját, lehet, hogy boldog vele, és úgy érzi, a helyeset tette. Mert ez a család egyébként is kibírhatatlan volt, és szörnyű volt, és most csak Istennek élek, és többet ezekkel nem. Ott hagyom őket, el is költöztem a városból, nyomomot se tudják, de én Istenért vagy. Elmegy kolostorba, vagy elmegy valami, ezért, amit az anyagiak szektának neveznek, vagy bárhova, feladja. Amikor pedig csalódni fog, nem jön be az elvárás, akkor feladja Isten. Ugyanúgy, ahogy a családját. Feladni nem lehet semmit. És nem helyes. Átalakítani lehet mindent. Legelső sorban önmagadot. Önmagadot átalakítod arra, hogy te olyan légy, és ez egyszerű, sima akarat erőből működik, ha nem nézel annyi tévét, annyi hülye internetet, annyi kütyüt, hanem kezded spirituálisabb dolgokat olvasni, és magaddal megbeszélni a dolgot. A legfontosabb emberrel, aki neked van, az te vagy. Te gondoltál már arra? És te mindig valakit keresel, akinek a nyakában és a panaszaidot? Benned van elég hely a szívedbe, elfér minden. Magaddal kellene megbeszélni a dolgot. Át tudod alakítani magad így módon olyanra, hogy téged nem zavarnak a dolgok. És ha nem zavarnak a dolgok, jön elő az erő. És ha előjön az erő, meg tudsz mindent változtatni. De ahhoz egyszer te kell megváltozzon. És akkor nincs olyan, hogy veled gonoszul bánik valaki. Sem társ, sem gyermek, sem senki.
De ahhoz te meg kell változni. Ha te megváltoztál, akkor te egy védő burokban élsz. De ahhoz meg kell változni. És te kell kimenj ebből. Persze ennek még vannak a módszerein, erről nagyon sokat beszélek. Az alázatosság, a szeretet, a tisztaság, az egyszerűség, és stb. Stb. Hogy hogy kellene mi lépést tegyünk, és tovább menjünk. Úgyhogy aztán, mikor csalódunk, vagy az anyagi, vagy a lelki világban, vagy hitünkben, és nem történik meg az álom, amiről álmodtunk, akkor mit teszünk? Akkor megcseréljük a filozófiát, megcseréljük a hitünket, megcseréljük a vallásunkat, megcseréljük a pártagságunkat, megcserélünk mindenfélét, vagy kicseréljük a családot, mert az nem volt jó. De ez legnagyobb butaság. Múltkor egy férfinak megcsináltam a fogait, tényleg marha jól nézett ki velem, azelőtt rossz foga volt, 55 év körüli ember egyből sugázott, na mondom, a tükröt oda tartottam, mondom, na nézze meg magát. Most olyan jól néz ki, akár újra is nősülhetne. Így csinált, mintha darás csípte volna meg, de esküszöm, felugrott, ja, doktor úr, ilyet ne mondjon nekem, én beteg vagyok. Mondom, milyen baja van? Ez az 5. feleségem. Ezen kívül 4 helyre fizetek gyermektartást. 5-ször nősültem meg, ez az 5. családom. Én tiszta hülye vagyok. Maga meg ilyent mond. Ja, egész elrontotta a szép fogaimat. Ez az ember is, ugye kicserélte a családját egyszer, aztán kétszer, aztán harmadszor, már a harmadiknál se vette észre, hogy ő a saját természetét, gondolkodását, meg egész vitális akaraterejét nem változtatja meg. Ugyanúgy viszi tovább magával. A következőhöz, és akkor most már volt 4 áldozata, ez volt az 5., gondolom, azóta már evesél együtt. Ez nem létezik, hogy meg tudjon maradni vele, mert ő nem változik meg. És ha nem változik ő, akkor mindenkivel ugyanazt fogja végigművelni. Úgyhogy mi mindent akarunk, csak önmagunkban nem akarjuk a változást. És amikor aztán valahol egy jobb helyzet van az életünkben, akkor mi történik? Mikor már mondjuk a családban is rendben van, így, meg úgy, meg amúgy, és akkor jönnek a kísértések. És akkor mi a kísértéseknek, mert ez a világ máma ugye arról szól, hogy valósíts meg magad. Csak itt nem az Isten megvalósítása, az Isten éről van szó, hanem arról, hogyha ilyen cuccba jelensz meg, meg úgy, meg adod magad, meg szerepelsz, meg minden, akkor vagy te valaki. Az egódot jó kipumpáltad, és másnak mutogatod, és szórakozol, és minden. És akkor ezekkel a kísértésekkel mi ugye elkezdjük a kísértés állatkának simogatni a prémjét. És játszani vele. Egy hölgy mesélte el nekem, hát a kollégával olyan jól ment a viccelődés, és így, és úgy, és addig viccelődtek, hogy a 2 gyermekét otthagyta a férje. És az elején nem volt semmi más, csak viccelődés. És csak jó pofáskodás. Mert csak simogatjuk a szőröcskét a kísértés állatnak, mert olyan érdekes, olyan izgalmas, tudod? És aztán nem veszük észre, vagy amikor észreveszünk, már túl késő van, hogy mi a tigrisnek a bajuszával piszkálottunk. És még olyan is van, aki 10-20 év múlva sem veszi észre, hogy ő maga ébresztette fel a fenevadat, és attól szenved. Mi nem akarunk egy erkölcsös életet élni. Mi úgy képzeljük, hogy a szabadság,
abból áll, hogy mindent felrúghatunk. És bármilyen hülye ötletünk van, és bármit megkívánunk, arra rádobjuk magunkat. Annak pedig ára van, hogyha egy boldogabb életet akarsz élni, egy jobb életet, mint amiben vagy, akkor nem maradhatsz az, aki vagy. Ha mindig azt éled, aki voltál, akkor mindig az maradsz. Tehát a szokásaidat, ha nem változtatod meg, és a legabszolút dolgoktól kezdve, kicsi dolgoktól kezdve, akkor nem lesz belőled egy más ember. Vagyis nem fogsz több lenni, mint vagy. És hidd el nekem, hogy bármilyen varázsigéket vásárolhatsz nagy pénzekért, az nem fog belőled többet tenni. Csak az, hogyha magadnak megtanulsz nemet mondani. Ha magadat kényszeríted a jóra, és másokat szeretsz, hogy jók legyenek. Mi fordítva tesszük. Mi másokat kényszerítünk arra, hogy jók legyenek, legalábbis aki fölött érezzük, hogy hatalmunk van, és ezzel tulajdonképpen olyanok vagyunk, mint a zsarolók. Mi nem szabadna ezt tegyük. Mi csak magunkat szabadna kényszerítsük a változásra, a jobbá, hogy jobbak legyünk, hogy tökéletesebbek legyünk. Az a helyzet, hogy mindig az vagy, akit belül élsz. Nem vagy te valaki más. És amit belül élsz, az attól függ, hogy milyen a tudatod. Tudatodat pedig csak a változással tudod megváltoztatni. És hogyha az élet legfontosabb pillanatát veszed, akkor az a most. Változni csak most lehet. Változni sohasem lehet holnap. Tehát, hogyha változást akarod, a helyes pillanat a most. És hogyha egyáltalában cél létezik az emberi életbe, az most van. És nem hónap. És nem hétfőn. És felejtsd el január 1-ét. Ez a legrosszabb. Arra ne tervezz semmit. Inkább kelj fel most, ma éjjel. De ne január 1-én. Januári fogadalmak át vannak áztatva mindenféle akaraterő hiány eszközzel. Azokból nem lesz soha semmi. Ha van, az csak a véletlen. Csak azért, hogy a szabályt a kivétel erősíti. Nem a megszokottat kell élned, hanem valami mást. Ezt úgy képzeld el, mindenre vonatkozik ez, és kis dolgokra vonatkozik ahhoz, hogy nagy dolgokat elér. Jön valaki, Konagria, nem tudom abba hagyni a dohányzást. Mondom, rendben van. Eszel húst? Igen. Iszol alkoholt? Igen. Mondom, akkor a következőt kell tegyed. Minden nap, minden héten egy szállal redukálod a dohányt. De minden héten két napot kihagysz húsevést. Júj! Mondom, semmi júj. Minden héten 3-4 napot kihagysz alkoholivást. Hú! Ez miért? Mondom azért, hogy rájöjjél, hogy milyen könnyű elhagyni a dohányzást. Te ha akarod látni, hogy milyen könnyű megváltozni,
akkor ne ott változzál, ahol a problémád van, hanem mindenbe. Mindenbe egy kicsit. Nem sokat, de mindenbe egy kicsit. És ne egyszerre, hanem lassan, de most. És nem hónap, és nem jövő. És tudod, hogy sikerült elhagyni a dohányzást? Mert ha nem iszom, mennyi kávét iszol egy nap? Hát 5-6-ot. Na, egyet. Ja. És akkor ő már mind a kávéra gondol, már nem a dohányra gondol. Nagyon ki lehet cselezni az egész rendszert. És rájössz, hogy az egész egy színjáték, egy felületi önző lény, aki magát dédelgeti. Rossz dolgokkal, ártalmas dolgokkal. És tulajdonképpen ez nem te vagy. Mert amikor nemet mondasz ebben, abban és abban, akkor rájössz, hoppá, én mondtam nemet. De kinek? Annak, akinek a rossz szokása. És ahogy azzal kezd el élni, és mind kevesebbe, rájössz, hogy te mind több vagy belül. Ez egy nagyon érdekes dolog, ez a változás. És a legcsodálatosabb, és a legfantasztikusabb kaland, amit egy ember az életében elérhet. Változás az élet célja. De ehhez önfegyelem kell. Akkor mondhatnánk azt, hogy az önfegyelem az élet célja. Az emberi életnek a célja az önfegyelem. Arra, hogy ne szolgáltassuk ki magunkat a szokásainknak, ne szolgáltassuk ki magunkat a felsőbb rendűségünknek. Az egy nagy probléma. Te azt hiszed, hogy más vagy, és több vagy, mint a másik. És ez abszolút nem igaz. Szomorú hír, de nem igaz. Ez a tény. Önfegyelem arra, hogy ne szolgáltassuk ki magunkat, a bennünket méltóságunktól megfosztó istentelen kísértéseket. És ezt olyan könnyű önfegyelemből megtenni, ezt a legkönnyebb. Mert amihelyt megtetted, akkora örömed van, és belülről egy olyan érzés jön, hogy neked 10-szer annyit ér, mintha bementél volna a pillanatnyi kísértésnek az örömébe. Ami után aztán hány ingered van? Vagyis ne adjuk oda erkölcsünket egy röpke pillanatnak a öröméért, mert az a helyzet, hogy az erkölcsöt csak egyszer lehet eladni. Utána már érzed, hogy el van adva. Jöhet a többi. És ez nem jó. És ha ez megtörtént, akkor önfegyelem kell ahhoz, hogy a hegyoldalból visszamásszon. Mert azt is lehet. Önfegyelem arra, hogy mindig jók legyünk. És ne azt nézzük, hogy mi az érdek. És ki mit érdemel meg. Hanem azt nézzük, hogy mitől boldog az én szívem. Egy kicsit muszáj, hidd el nekem, muszáj. Az értelem rideg logikájának ellentmondani ahhoz, hogy ember és emberséges tudj lenni. Mert az, hogy szemed szemért és fogad fogért, az a törvény nem emberi. Az csak az izmusnak a törvény. Mind a fasizmus, kommunizmus és egyéb izmusok. Nekünk azt kell nézni, hogy mitől vagyok boldog. Ez pedig a szív tudja megmondani.
Tehát emberségesek kell legyünk, ehhez önfegyelem kell. Azért, hogy érdekeinket ne engedjük, hogy a gerincünk elkörbüljön, ide, meg oda, meg elhajoljon. Nem éri meg, mert az mindig, mindig vissza fog ütni. Ha mi tudnánk, hogy hová kell eljussunk, akkor nem kellene gondolkodnunk azon, hogy mi a célunk. Csak mi nem tudjuk, mert nem akarjuk tudni. Mi csak azt akarjuk tudni, amit ők elmondanak. Mindenki, mindenhol, és azt tudjuk. De abban nincs benne a bölcsesség. Abban lehet, hogy van benne valami igazság, illetve mindenkinek az igazsága benne van, de a te belső igazságod nincs benne. Az egyedül benned van. És a te életednek a vezérelve és a használati útmutatója az a szívedben van megírva. És nem erkölcstanban, nem valami propagandában, nem valami teológiában, sehol. A te saját szívedben van. És ehhez nekünk megvolna a bölcsességünk. Bennünk megvan ez a tudás. Bennünk megvan a fantasztikus, végtelen tudás. Csak mi nem megyünk oda be. Nincs időnk. Úgy mondjuk, hogy nincs időnk. Ugye a tudást könnyű megvásárolni. Pár forintért előfizetsz a jó kábeles internetre. Az neked mindent megmond, ami a világon van. De ez a tudás, ami benned van, ez ennél több. És mivel több és tökéletes, ezért nem olcsó. És nem lehet pénzért megvásárolni. És mivel nem lehet pénzért megvásárolni, mi úgy gondoljuk, hogy túl drága ahhoz. Ezért megelégszünk a külső tudással. De akkor, mivel nem tudjuk, hogy mit tegyünk és hogy éljünk, ezért aztán ki vagyunk szolgáltatva 100%-ba a szenvedésnek. És hol depressziósok vagyunk, hol meg szerencsésebb napokon örömben úszunk. Aztán a padlón vagyunk, aztán a diványon vagyunk, de többnyire az ágyból nem tudunk felkelni, mert vas van a vérünkben, az ágy meg mágneses. De ez a belső tudás, amelyet hordozol magadban tudatlanul, ez egy belső látás, amelyben a múlt, a jelen, a jövő egyszerre nyitható. És ez egy álom. És tulajdonképpen a kérdés az ugye, hogy miért van Isten, miért vagyunk mi, és mi a legfőbb cél? Mi és Isten csak egy dologért vagyunk. Egyetlen egy dologért. Hogy örömet szolgáltassunk, és örömet kapjunk. És semmi másért. És Isten egy örök játékos, mint egy gyermek. Mikor valamit csinál, akkor nagy öröme van. Mikor megteremtette, akkor örül. Azt elengedi, és utána az örömet visszahozza tőle. Ez olyan, mint amikor egy kisgyerek teniszlabdával játszik, örül, amikor eldobja, örül, mikor a falhoz pattan és hallja, és örül, mikor visszajön a labda hozzá. És Isten ugyanezt a játékot játsz. Az öröméből kilök, és akkor itt vagyunk mi, és mi foghatjuk, és hordozzuk az örömet. És mi vagy visszaadjuk az örömet, vagy szenvedünk. Ez szabad akarat kérdése.
És én mondok neked egy szomorú hírt, de egy igazságot. Te önként szenvedsz. Nem azért, mert szenvedned kell. Neked csak örülnöd kellene, és boldog lenni, hogy az örömet ad vissza. És az öröm az út, és Isten a cél. Az isteni tudat képes csak kielégíteni a mindig, de mindig elégedetlen embert. Az ember mindaddig elégedetlen marad, ameddig nem éri el azt, aki ő benne van. A saját forrását, az isteni tudatot. Ezért vagyunk teremtve, és ez a mi célunk. Legegyszerűbb, ha változni akarsz, és még semmit sem tudsz, hogy változzál, mivel értelmi lény vagy, az értelmedbe be kell vigyél egy új programot. Egy olyat, ami megszünteti a kritikát. Egy olyat, ami megszünteti a negatív látást, a pessimizmust. Egy olyat, ami megszünteti az elutasítást, az utálatot és a gyűlöletet. És ezt egy nagyon egyszerű programot mondok én nektek, ebben a Sors Navigátor könyvben van egy 7 hetes gyakorlat. Minden napra van téve egy tulajdonság, hétfőket szerdő vasárnapig, és minden nap arra az egy tulajdonságra utazol rá, és minden nap azt az egy tulajdonságra írt mantrák, versekét elmondod 7 alkalommal 7-szer. Azért mondják 7 hetesnek. 7 héten keresztül. Én mindig azt mondom, te nem fog eltelni 7 hét. Ha te rendesen elvégzed 3 hét múlva, meg fogsz így állni, és azt mondod, nem létezik. Hogy ez a világ ilyen jó, és hogy az emberek ilyen kedvesek, hát ez a sok hülyéből nem illett. Szentek. Kapom a levelet, Gunogria, csodát tettél. Hát az emberek úgy megváltoztak ettől a 7 hetestől. Mondom, könyörgöm, azoknak fogalmuk nincs. Te vagy, aki megváltoztál, ember. És mégis azok változnak. Mert veled nem tudnak úgy viselkedni, ahogy viselkedtek, mert te nem az vagy, aki voltál. És most jövünk oda, amit mondtam. Ha te megváltoztál, ha benned más világ él belül, akkor kívül kell változzon minden. És ez működik. Rengeteg ember van, aki ennek nekifogott. Ugyanolyan rengeteg, aki abba hagytam, aki nem bírta csinálni, vagy nem volt meghozva kitartása. De vannak olyanok is, akik évek óta csinálják. Van egy hölgy, aki most már több mint 2 éve, vagy 2,5 éve ezt csinálja. És minden nap végig csinálja. És azt mondja, Gunagrim, az elején úgy volt, hogy megváltoztam én. Megváltozott a férjem. Azt nem hittem el. Amire nem voltam képes 20 éven keresztül, ő most magától azt csinálja. Megváltoztak a gyermekeim. Megváltoztak azoknak a rokonjai. Most megváltozott az egész rokonságom. Mindenféle ismerős és barát, és azok mondják, hogy János úgy meg van változva, ha látnád. Ő nem is látta 2 éve. Azt mondja, aki az én tudatomban benne van, most mindenki meg van változva. És én most mondok valamit neked. Mi egy dolgot tudunk, hogy a rossz borzasztóan terjed. És a rossz könnyen terjed, mert az nagyon könnyű utánozni. Ahhoz nem kell semmi probléma. Nem kell önfegyelem. Rossznak lenni abszolút semmi önfegyelemre szükség nincs. Én bármikor rossz lehetek.
Ingyen, bérmentesen, igaz, hogy ez nem egy vidám park, hát legfeljebb bezárnak. De a rossz terjed, és ezt mi mindjárt tudjuk. De mi nem tudunk egy dolgot, emberek. Mi nem tudjuk azt, hogy a jó, hogy terjed. Mert nem tudjuk kipróbálni. Mert nem vagyunk jók. És ez a szomorú hírem van, hogy egyikünk se jó. Mert még mindig rosszat gondolunk. Persze, mi csak a rosszakról gondolunk rosszat. De rosszat gondolunk. Mi elutasítjuk, utáljuk a rosszat. Ezért, mert jók vagyunk. Tehát a rossznak az eszközével én a rosszat kezelem. Akkor én jó vagyok, vagy rossz vagyok? Kérdezem én. Nem vagyok jó. És ha elkezdted, és jó vagy, és az kitartóan tartod, és függetlenül bármitől, ami történik, akkor nézd meg, hogy mi lesz körülötted. És nem fogod elhinni, hogy egy ember, azt mondják, egy fecske nem csinál nyarat. Hát egy fecske nyarat csinál. Ezt én garantálom.